Sziasztok! Köszöntelek titeket innen a kedvenc vizemnek a partjáról, a Dunáról. Tudni kell róla, hogy most már november vége van, ezért a víz rendkívül hideg, 10 fok, 11 fok alatt van, és ezért én is extrém módon készülök a horgászatra, mert a halak már nem éhesek, lelassult a keringésük, nem olyan az emésztésük, és tényleg nincsenek étvágyuknál, ezért elég sokféle alapanyaggal készültem, gondolok itt a halasra, az édesre, és még ragasztott csontom is van, szóval elég sokrétű lesz ez a mai etetőanyag készítés, de szerintem azért nem kevés és nem kicsi halra számíthatunk, elsősorban márnákra, de majd meglátjuk. És akkor most meg is mutatnám nektek, hogy az első keverékem az hogy is néz ki, ez mint említettem édes, ezért hoztam magammal egy rivert, mint folyóvízikaja. Ehhez teszek egy kicsit darabosabb, nevéből is adódóan XXL nevű etetőanyagot. És mivel említettem, hogy a víz hideg, ezért hideg vízbe kifejezetten szeretem az édesítőszert használni, ez a Dunán sincs másképp, főleg, hogy a víz az ízt is, mint a szagot is, de az ízt is egyaránt viszi. Ezt most szárazon összefúrom. És ehhez hozzáteszek nagyjából egy liter vizet kezdésnek. És ezt újra összefúrom. Most kaptunk egy ilyen nagyon vizes, nagyon ragadós masszát, nevezzük így, de ezt majd visszaszárítjuk a földdel, és utána megy bele egy XXL paducmárna arumának, de csak a fele, mert szerintem már kicsit tömény ilyen hideg vízbe az egész, ezért csak a felét fogom hozzátenni. Ezt most félre is teszem, hogy egy kicsit szikkadjon, és addig megmutatom a másik keverékemet, amit kifejezetten hideg vízbe szeretek használni, és nem csak metodozásnál, hanem a Dunán is, ez pedig a halas peletek és etetőanyag. Először megmutatom a két peletet, egyik az egy 2 mm-es, a másik az pedig egy 4 mm-es pelet. Ez még kereskedelmi forgalomban nem lehet kapni, viszont valószínűleg nem soká már lehet. Először a peleteket feláztatom. Ezeknek ilyen hideg vízbe és hideg időben már több idő kell, megszívják magukat. A kettőt összeborítom függetlenül attól, hogy két méret. Ez egy ilyen nagyon extrém halas, extrém sok fehérjét tartalmazó peletkeverék. Ehhez aromát a későbbiekben sem teszek, csak és kizárólag vizet. Így, még egy kicsit. Ezt most ezzel várunk egy kicsit, hogy megszívja magát, és ezt egy halas etetőanyaghoz fogom hozzátenni, egészen pontosan a Széria Walter metódkás masterhez. Ezt meg fogom festeni feketére, hogy az egész keverék fekete legyen, és utána pedig ezt is, mivel folyóvíz, megnehezítem földdel, és ez lesz ez a halas, dús, fehérjés vonal. Bízom a nagymárnákban, esetleg a paducokban, de valószínűleg a dévéreknek, meg a jászoknak már sajnos a víz túl hideg, meg amúgy sem túl ideális nekik ez a fehérjés etetőanyag, viszont a nagymárnáknak, mint említettem, igen. Itt is van a megfestett, készre kevert halaskaja. Ezt a pelettel együtt félreteszem, mert a peletnek még szívnia kell magát, és amint az megszívta magát vízzel, össze is keverem a kettőt, de erre még várni kell. Addig visszatérek az édes vonalra. Ez, ahogy már látom, megszívta magát, és ehhez is fogok tenni földet, mivel ez is önmagában túl könnyű, és elvinni a víz. Ezt most átteszem egy nagy dézsába, ebbe könnyebb dolgozni. Szedjük. Zsárostálok egy zacskó folyóvízi agyagot. A száraz földet és a vizes etetőanyagot most összefúrom. És ezt most újra le fogom rostálni. Mert most jelenleg egy ilyen nagyon rögös, viszonylag száraz etetőanyagot kaptunk, viszont a kettő még nem teljesen egyveleg,
Ezért ezt most egyé teszem, egy rostálással. A két anyag most már nagyjából egyé vált, gondolok itt a föld és az etetőanyagra, és ezek után fogom rátenni az aromát, azért ezek után, hogy a föld sem maradjon ki az aromázásból. Ezt most meg is teszem. Közben fúrom, hogy ne legyen rögös. Tavi horgászatoknál ezt pont fordítva szoktam, a vizezésnél szoktam beletenni az aromát, itt meg a készítetőanyagra teszem rá. Ez már majdnem készen van, már csak két dolog hiányzik belőle, az egyik az angol morzsa, ebből teszek bele nagyjából 2 marékkal. A másik pedig egy magmix, amit mindjárt megmutatok. És akkor meg is mutatom a magmixet, amiről az előbb beszéltem. Ez 4 féle magból áll. Egyik az a búza, ezt hozzá is teszem. Ebből lesz messze a legtöbb, ez 1 kiló. Összekeverem. Ez 4 féle magból áll, kukoricából, búzából, kenderből és repcéből. Én ezt a magmixet nagyon fontosnak tartom a Dunán, mivel az ajzat a sóderes, és ezek a kis apró magok viszont ellenben nagyon nehezek a vízhez képest, ezért lesüllyednek és beragadnak a sóder szemek közé, onnan a hal el tud rajta időzni, ki tudja enni a kavics szemek közül, és remélhetőleg előbb-utóbb meg fogja találni a horgomat is. Ennek a felét egyből hozzá is teszem az édes keverékhez, a másik felét értelemszerűen a halashoz. Most félre is teszem, mert ez készen van. És akkor visszatérek a halashoz. Remélem már megszívták magukat a peletek. És akkor hozzáöntöm az etetőanyagot. És mint említettem, ez is kap nehezéket, azaz földet, mert önmagában sajnos túl könnyű elvinni a víz. Ezért gyorsan erre is rárostálok egy zacskó agyagot. Ezt is összefúrom, bár ezt is inkább egy dézsában. És mivel a föld ezt is kiszállította, ezért erre is még rávízizek egy kicsit. Ez is elkészült. A magot majd a későbbiekben fogom hozzátenni, mert valószínűleg ezt később fogom használni a horgászat második felében, addigra pedig a mag kiszárad és felszállóvá válna. Nekem pedig az a célom, hogy a fenéken találja meg a hal, ne pedig felrepüljön a madaraknak. Most jön a horgászat talán legfontosabbik része, az pedig a csonti ragasztás. Hoztam magammal nagyjából 2,5-3 liter csontit. Ennek először csak a felét fogom megragasztani, a másik felét meghagyom vagy holnapra, vagy pedig a mai horgászatnak a végére. Ez a 1,5 liter csontihoz teszem hozzá az egész zacskó kavicsot. Kicsit összekeverem.
Ezután pedig felhúzok egy gumikesztyűt. Ennek nagyon egyszerű az oka, azért, hogy ne a kezemre ragadjon az összes ragasztó, és ne kelljen fél óráig mosogatni. A végén én megfogom, és csak lehúzom róla a kezemről ezt a kesztyűt, és tiszta is a kezem. Csontiragasztásnál én először a vizet szoktam hozzátenni, kizárólag strisznivel. Először nem túl sokat, de azért megvizezem. Elkeverem. És ezután rakom hozzá a ragasztót. A célom az nem az, hogy úgy megragasztam, mint mondjuk egy rakosbotos horgászatnál, hogy egy gombócba legyen az egész, az is fél óráig ott az alján, hanem mivel ezt féder kosárba fogom tenni, a célom az olyasmire törekedni, mint nagyjából az etetőanyag, ha ez elkészül, meg tudjam benne húzni szépen a kosarat, és ne pedig egy ilyen betonkemény kővé váljon az egész. Úgy egy kis víz. És kész is van. Egy ilyen lágyragasztott csonti. Most, hogy elkészültem, leviszem a kész anyagokat, a kész vödröket, és kezdjük a horgászatot. A Dunán a következő napi rendi pont az etetés előtt a helykeresés. Ezt úgy csinálom, hogy a kosarat kicserélem egy egyszerű ólomra, ami rá van kötve egy viszonylag vékony zsinórra, egészen pontosan 17-esre, és ha ezt bedobom egy ismeretlen helyre, és esetleg az ólom elakad, akkor erősen meghúzom, és nem a szereléken fog elszakadni, hanem ez a viszonylag vékony zsinór, így elvesztettem egy viszonylag olcsó olmot egy drága kosárral szemben, és addig keresem a helyemet, ameddig találok egy tiszta placot, ahova rá tudok etetni, és tudok rajta horgászni, nem pedig egész nap szakadok, és szerelek. Most be is dobom. Leérkezés után majd várok egy 2-3 arrébb döccenést, amikor a víz arrébb viszi az olmot, hogy nem elakad el, mert ha elakad, akkor arrébb kell menjek, kell keresnem egy másik helyet. Viszont, hogyha jó, tiszta a plac 2-3 arrébb döccenés után is, akkor kiakasztom a klipszet, és ott fogok horgászni mai nap. Itt nem akadtam el, szóval ez egy valószínűleg tiszta plac, de dobok rá még 2-3-at a biztonság kedvéért, kicsit sodortatom, és hogyha azután sakad, akkor oda ki fogom akasztani a klipszet, és oda fogok horgászni a mai nap. Az alapozvetetéshez felrakok egy ilyen nagyobb méretű kosarat, az édes kajával fogok etetni, viszonylag kevés csontival, az elején nem érdemes abból sokat betenni, mert csak elviszi a víz úgy, hogy nem eszi meg a hal, mivel az elején még valószínűleg nem lesz annyi hal az etetésünkön, így nincs ami felegye. Ezért kevés csontival, édes kajával dobok egy ilyen 8-10-et, aztán meglátjuk, hogy hogyan indul a horgászat, és esetleg sok hal érkezik az etetésre már az elején, akkor majd növelem a csontinak a mennyiségét. Bedobtam ezt a 8-10-et ezzel a nagy kosárra letetésként, és most felveszem azt a botot, amin van előke, és egy kisebb kosár. Ezzel fogok ráhorgászni, az elsőt rádobni. Egy 3-4 szem csontival a horgon, egy 70 centis előke, és egy ilyen 2-3 perces ütemet tervezek az elején, szintén még kezdeni az édes kajával, aztán meglátjuk, hogy alakul a nap hátra levő részében. A 4.-5. dobásra meg is fogtuk az első halunkat,
szépen szájszélbe akadva. Annyi változtatás történt, hogy feladtam egy hosszabb előkét, ez ilyen nagyjából 1,5 méter hosszú. És jött vele egy ilyen 1,5 körüli szép márna. Vissza is engedem lakhelyére. A Dunán a sodróvíz miatt és a fenéken található kövek, akadók miatt nagyon nagy hangsúlyt fektetek a szerelékre is. A szerelékem elég sokrétű, sok dologból áll. Az első az egy erőgumi, maga az előke, de most először mutatom az erőgumit. Az erőgumi az egészen pontosan nem is erőgumi, hanem egy rakósbotos gumi, 2,3 mm átmérőjű. Ennek a funkciója az az, hogy sokkal többet nyúlik, mint egy átlagos fédergumi. Megmutatom. Nem tudom hányszoros hádára, de rendkívül sokat nyúlik. Ezért tudom erősen húzni a halat, hogy a kosár ne akadjon el a fenéken, viszont a halam nem érez ebből olyan sok mindent köszönhetően ennek a guminak, mert ugye a bot is erős, mivel Dunán horgászunk. A következő az egy 50-es fluorokarbon monofil előke. Ez azért van benne, hogyha a szereléken fekszik és ne adj Isten halat fárasztok, és valamilyen kőhöz hozzáér a szerelékem, először ehhez érje hozzá, mert ez annyira vastag és monofil, ezért ez nem sérül. Se a vastagsága, se pedig az anyaga miatt, hogy monofil. Utána pedig, hogy a dobásokat bírja, van benne a szerelékben még egy 20-as fonott dobóelőke, és azután jön csak a monofil 22-es főzsinorom. Se nem vastagabb, se nem vékonyabb, szerintem a 22-es elég, és fontos, hogy azért nem vastagabb, mert egy 30-asat például sokkal jobban tolna a víz, nem tudnék ekkora kosarakkal horgászni, még ettől is nagyobbakkal kellene. Maga a kosár pedig egy 200 g-os, nem túl nagy űrtartalmú kosár, mert a víz most már azért eléggé hideg, és szerintem nem kell túletetni a halakat egy ettől nagyobb kosárral. Megérkezett a második halunk is. De az első után nem volt kapás egy 2-3 dobásra, ezért felvettem a nagyobb kosarat rövid előkével, hogy ezzel mondván kicsit sűrűbben dobok, hogy több etetés, több etetőanyag menjen be a vízbe, és úgy látszik ez egy eredményes döntés volt, mert meg is érkezett a második halunk. Nem túl nagy, de legalább márna. A Dunán fontosnak tartom a kicsi, hogy könnyű legyen, de ellenben vastag horgot, hogy jól tartson, kemény fárasztás ellenére is. Alig tudom kiakasztani. És ő lett az eredménye. Fogtam már egy pár halat, meg volt egy pár kapás, ami nem lett meg, de egy 20-30 perces sajnos már nincs kapásom valamiért, ennek az okát nem tudom. De én úgy döntöttem, hogy most megetettem az alapozvetítés után másodjára is a helyemet, mert sajnos kiürült. Hát, ha ezzel tudok oda csalogatni pár halat, és lesz még egy pár kapásom a mai nap, bízom benne. De most megetetem, és meglátom, mi történik, kíváncsian várom. Rátettünk első dobásra,
30 másodpercnél meg is ette a hal. Méghozzá, hogy látom, egy paduc. Ez is azt bizonyítja, hogy néha, amikor ilyen üres a hely, olyankor megér eltetni, mert nem tud rosszabb lenni, csak jobb. És általában jobb szokott lenni, ez most se lett másképp. Jobb lett, egyből fogtunk egy halat. Nem is olyan rossz. Egy szép paduc. Ilyenkor ügyelek arra, hogy minél gyorsabban csalizzak, minél gyorsabban visszaengedjem a halat, hogy az ott tartózkodó halakba az etetés után minél többet lefogjak, mert ugye a víz folyamatosan mossa a cuccot, az etetőanyagot, egyre lejjebb kerül, és újra kell pótolnom azt, amit a víz elmosott. Ezért tényleg sietek, visszadobásra, ilyenkor nem is várok sokat, ilyenkor max. 1-2 percet, hogy az etetésünk ne halljon úgymond ki, és állandóan legyen ott valami új mag, új csonti, új valami, amit nem mos el a víz. Fárasztásnál fontos arra ügyelnünk, hogy a kosár egyszer se érjen le a fenékre, mert ha leér, megadjuk az esélyt annak, hogy beakadjon a kövek közé, és mivel az előkénk is hosszú, ezért főleg a fárasztás elején érdemes tényleg erősebben húznunk a halat, mert amint leér a kosár, megvan annak az esélye, hogy beakad, és elvesztjük a halat, és ezáltal a szereléket is. És onnantól kezdve, hogy meglátom a kosart, meglátjuk a kosart, már lehet egy kicsit finomabban bánni vele, de az első pár méteren, amikor tényleg még a szerelék messze van, a hal is messze van, és megvan annak az esélye, hogy leakadjon a kosár, akkor nagyon ügyelnünk kell arra, hogy egy pillanatosan lazuljon meg a szerelék, és tényleg, amikor tekerem, olyankor is végig nagy kontaktba lenni a hallal. Mai napra 2 botot hoztam magammal. A kettő közt a különbség csupán csak annyi, hogy az egyiken 60 centis előke van, ami most éppenséggel be van dobva, a másik boton pedig egy közel 2 méteres előke található. Ez azért van, mert ilyenkor a hideg vízben már a halak nem olyan éhesek, nincs annyira a kapókedvüknél, kicsit akár félnek is, és sokszor az etetés alatt 2 méterrel, azaz a másik bottal tudok jól halat fogni, a lemosódó táplálékon egészen lent, de sokszor, mint például a mai napon is, ez nem volt igaz, mert több halat fogtam a rövidebb előkével, konkrétan az etetéshez közel, a kosárhoz közel. Ma vagy a melegebb időnek köszönhetem ezt, vagy nem tudom minek, de tényleg eredményesebb volt az 50 centis előke, a másik bot ezért is van letéve. Ezzel fogtam a jobb és a több halat is, de még azért majd be fogom dobni a hosszút, és meg fogom próbálni. Valószínűleg a nap utolsó halát tartom a kezembe. Nem túl nagy, de attól függetlenül nagyon élvezetes horgászat volt. A kapások már nem olyanok, mint nyáron, vagy mint kora ősszel, sokkal kisebbek,
de még van kapás. Biztos, hogy ki fogom használni az ősz hátra levő idejét, ezt a maradék 1 hónapot, mert még jókat lehet szórakozni. Igaz, hogy a halak most már tényleg változatosak, meg már nem nincs annyi, mint ősz legelején, de attól függetlenül szerintem rendkívül jó horgászat. Szia, Alacska!